Lehajtom fejemet a hősök emlékének, kik fáklyák, lángok, fények, tudták, miért élnek. Messzire néztek, látták, a holnap a miénk lesz. Találtak egy mécsest, vége lett a sötétnek. Találkoztak emberek, akik nem ismerték egymást, nem tudták, hol a híd, nem tudták, hol a forrás. Mégis odaértek az út szélén keresztfák, megfeszítették őket, mert a jövőt előre látták. Tudták, a szó végül eljut majd az égig, elől állnak mindig, kik a mágián végzik. Voltak, vannak, s lesznek még, akik soha se félnek. Lehajtom fejemet a hősök emlékének. Minden tavasszal új köntöst vesz magára a föld. Mi minden tavasszal ünnepelünk. A tavasz, irodalmunkban a kegyetlen, hideg zsarnokságot, a teret legyőző jelkét. József Attila bimbózó ifjú zöld reménynek nevezi. Kassák Lajos szerint maga az újraélet tűz, ifjúság. Költőink szavai nagyon igazak. A tavasz valóban a kirobbanó energiák évszaka, maga a forradalom. Nem lehet megkötözni, hiába emelnek elé torlaszokat. Jön feltartózhatatlanul. Legyőzi a rideg múltat, elűzi a fagyos telet, virágba borítja a földet, ízes gyümölcsöket érlel. 172 esztendő telt el azóta, hogy 1848. március 15-én győzött a forradalom. Csodálatos tavasz volt. A szabadság levegője járta át egész Európát. Az elnyomott népek és nemzetek egymás után álltak talpra, hogy kivívják függetlenségüket, jogaikat, és hogy önállóan, szabadon élhessenek. Felmorajlott Európa. A Habsburgok olasz tartományaiban lánc helyett már kardok csörögtek. Nem sokkal később Franciaországban tört utat magának a Szent Szabadság eszméje, hogy új csillagként ragyogjon Európa egén. Március 13-án a birodalom szívében, Bécsben csapott fel a láng. Ifjú évvel, 1848 márciusában végig söpört a szél, a változás szele. Nagyurak Bécsben görnyedtek bele. Nem kell tűrni tovább jogot a bitor kezén, a haza újulása vár a törvénykezés terén. Sarkunkra állva csupán egy név elég. Egy név, egy elv. Nemzeti büszkeség. Így ifjak nemzedéke csak ritkán születik. E szent erő alatt a gazhatalma megtörik. Már nincs visszaút. Változást vár a nép. Föl, hazámnak valamennyi lakója. Ideje, hogy tartozását minden ember lerója. Ki a házból, ki a síkra emberek? Most az egész Magyarország, legyen egy nagy hadsereg. Ki is megyünk, szó sincs róla mindnyájan. Meghalni, vagy győzedelmet nyerni a szent csatában. Szent a csata, nem harcolunk királyért. Király ellen szabadságunk. Istenünk és hazánkért, és te, Isten, magyarok Istene, légy népeddel, hű népeddel, jó népeddel, légy vele. Tedd hatalmat fiaidnak lelkére, világdöntő haragodat fiaink élére. Március 15-én
Pillanatok alatt győzött a pesti forradalom. Ebben Petőfi, Jókai, Vasvári szerepe óriási volt. Aznap reggel Kossuth is küldöttséggel indult a felirati javaslat elfogadtatása ügyében Bécsbe. Április 7-én kinevezték a Batthyány kormányt, és jóváhagyták a nemzetőrség felállítását. Május 20-án pedig megkezdték az első honvéd zászlóaljak toborzását. Emlékszem 1848-ra, úgy 8 esztendős lehettem. Az akkori vajdasági gyálon éltünk édesanyámmal. Vagy 10 fiúval gyakran játszottunk katonásdit. Egyikünk elkiáltotta magát, hogy gyűnnek a rácok, gyűnnek a szerviányok, és már is feltettük a nemzetszínű csíkokból összerakott sapkánkat, kokárdánkat. A szomszédhoz menekülő nők és férfiak jöttek a bánságból. Némelyik úrfinak még igazi kardja is volt. Szerettünk volna mi is olyat. A vendégek engem választottak dobosnak. Jobban ütöttem, mint akármelyik. Így teltek a napok, esték. A hazában azonban igazi háború folyt. Kossuthot, Percelt, Damjanicsot és a liberális szót sokan emlegették. Egyszer aztán fordulatot vett minden, és valóban jöttek a rácok és a szerviányok. Menekülnünk kellett ki a bánátból. Édesanyám egy urasági igáskocsi sarogjájára tett ládára ültetett, és átvittek bennünket a Maros kompján Makóra, a nagymamámhoz. Ott minden más volt. Ott muzsikáltak, verbuváltak, énekeltünk. Csap föl pajtás katonának, a szabadság huszárának. 4 esztendő nem a világ. Éljen a magyar szabadság! Éljen a haza! Eljött már a hidegősz. Hidegősz. Ferenc Jóska dinnyecsősz. Dinnyecsősz. Windisch Grétz a bojtárja. Bojtárja. Jelassics a kutyája. Megállj német, megbánod, hogy a magyart mindig bántod. Bőrödből csinálok dudát, azon fújom ezt a nótát. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje, ha még egyszer azt üzenít, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Esik eső karikára, Kossuth Lajos alapjára, valahány csepp esik rája, annyi áldás szálljon rája. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Szegény legény vagyok, nincs semmi vagyonom, szívem se az enyém, rég bírja galambom. Életemet pedig hazám, te szent hazám, kész áldozat gyanám, te néked áldozám. És ami még megmaradt, te szűz becsületem, magammal viszlek el, te a sírba szállsz velem. Gyere pajtás katonának,
Jobb dolgod lesz, mint apádnak. Se nem kaszálsz, se nem kapálsz. Csak a német után sétálsz. Éljen a haza! Éljen a haza! Isten hozád, apám, anyám, kedvesem. A hazáj a legelső szerelem. A szabadság harcaiba elmegyek, s vissza csak a győzelem hoz engem. Amit én álmodom, nem fényűzés, nem fűszer, csemege. Amit én álmodom, egy népszájában betevő falat.
kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Lelki kenyér az éhező szíveknek, asztaláldás, mindenki asztalán. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Nem cifraság a szűrőn, nem sújtás a magyarkán, nem hívságos ünnepi lobogó. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Nem pompázom, de szükséges vagyok. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Ha tollat fogok, kenyeret szelek. Kellek, tudom, kellek nap, nap után. Kellek, tudom. Ezt megérteni egyszerű, és nincs tovább. Az álmom néha kemény, keserű, kérges, barna, mint sokszor a kenyér. De benne van az újrakezdés magja, de benne van a harchoz új erő, de benne van az élet. A földműves elhagyta ekélyét, a tanuló elhagyta iskoláit, a családapa boldog tűzhelyét, és ment a zászlók alá. 13-14 éves gyermekek csoportja emelte a nehéz fegyvert, mely alatt még válla meggörnyed, és 70 éves, galambűz férfiak álltak a gyermekekkel egy sorba. Úri családok elkényeztetett fiai, mágnások, nemesek jöttek önként, s együtt sanyarogtak a paraszt fiúkkal, esőben, zivatarban, sárban, rongyban és dicsőségben. A forradalom vagyunk, és Európa vagyunk. Ezért a forradalomért, ezért az Európáért, ezért a világért. Ezért voltunk, ezért vagyunk, és ezért leszünk. Ha leszünk túl az öregség küszöbén is, hiszünk a múltak után is, az új veszedelmek közt is, az emberi jó akaratban, okosabban és szelídebben és fanyarabbul, mint egykor hittük. Csatat ér a nagyvilág. Ahány kéz, annyi fegyver, annyi katona. Mik ezek itt a lábaim alatt? Ha! Eltépett lánc, eltört korona. Tűzbe vele! Bár a forradalom győztes volt, maga a szabadságharc elbukott. Nem maradt más, csak pusztulás, menekülés, szétzilált haza. Petőfi se tért a csatatérről haza. Indulsz, pálya végezett év. Menj! De ne várj, ne menj magad. Sötét van a más világba, jó lesz egy kis égő lámpa. Vidd magaddal dalomat. És ki tudja, tán utolsó, legutolsó lesz a dal. Tán, ha téged most leteszlek, többé majd föl sem vehetlek. Hangod, életed kihal. Adj ki minden hangot, lantom, ami benned még maradt. A nap is, midőn lemégyen, pazarolva földön égen, szétszór minden sugarat. S szólj erősen, lantom, hogyha már utolsó e dalod. Hirtelen ne halljon ő meg. Zengjék vissza az időnek bércei, századok. Nem katona volt. Sovány, gyönge csontozású ismeretlen, a pokoli hűségben. Egyedül futott. Alacsony, vézna termetű férfi volt.
Futott jó 30 perce már. Az út előtte elhagyatott. Nem tudta, hogy mögötte lovasok. De érezte, nincs sok ereje már. 6 óra múlt, s a kútnál beérték. Láncsával átdöfték a mellkasát. 25-26 éves lehetett. Az állán kis hegyes szakál. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva tenni egyre lent. Mosolygva, mint a méla őszi táj. Nem panaszolni senkinek, mi fáj. Borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennük valami sok százados bú, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyak bús tündérekként föl-föl sírdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek, fekete fényű fájtlat szövegetnek. És bút, és gyászt, és sejtést egybeszőve, ráterítik a titkos jövendőre. Rabmódra húzni idegen igát, álmodva rólad, büszke messzi cél, s meg-megpihenve a múlt emlékinél, gergetni téged, csalfa déli báb. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s a szívünkben már apad az a hit, rátakargatni sorsunk száz sebére, önámításunk koldusrondjait. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz.
magyarnak lenni. Tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájót, véges végtelent. Születni nagynak, bajban büszke hősnek, de döntő harcra nem elég erősnek. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába, hogy amikor már érik a vetés, akkor zúgjon rá írtó jégverés. Fölajzott vágyjal, szomjan keseregve, a szabadító Mózest várni egyre, hogy porrázúzza azt a szírt falat, mely végzetünknek kövült átkául, ránk néz merően, irgalmatlanul, s utunkat állja zordan, hallgatag. Bágyattan tűrni furcsa végzetünk, mely sírni késztő tréfát űz velünk, s mert sok bajunkat nincs ki megtorolni, egymást vádolni, egymást marcangolni. Majd folytott kedvünk, hogyha megdagad, szilajnak lenni, mint a bércpatak. Nagy bánatoknak hangos lagzián nagyot rikoltni, hajrá, húsz cigány! Háborgó vérrel kesergőn vigadni, hogy mi nekünk haj nem tud megvirradni. Hogy annyi szent hív, annyi őserő, megsebzett sasként sírva nyögdelő. Miért nem repülhet fönn a tiszta légben, munkásszabadság édes gyönyörében? Miért teremtett bennünket a végzet, bús csonkaságnak, fájó töredéknek? Tombolva inni hegyeink borát, keserveinknek izzó mámorát, s míg vérünkben a tetvágy tüze nyargal, fölbugni tompa, lázadó haraggal. S mikor már szívünk majdnem megszakad, nagy keservünkben, búz szégyenünkben, falhoz vágni az üres poharat. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. De túl minden bún, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben nem apad a hűség, magyarnak lenni, büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni nagy, szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva. Lelkünkbe szívva magyar földünk lelkét, vérünkbe oltva ősök honszerelmét. Féltöm borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökkön örökre. Isten áldja meg a magyart, tartson neve, míg a föld tart. Paradicsom hazájában, éljen, mint a hal Dunában, éljen, mint a hal Dunában. Töltse békében napjait, egyezve lássa fiait. Tatár török, s más ellenség, minket meg ne rendíthessék, minket meg ne rendíthessék. Isten áldja meg a magyart, tartson neve, míg a föld tart. Isten áldjon meg bennünket, minden igaz magyar embert, minden igaz magyar embert.